Módos János neve az elmúlt évtizedekben egyé vált a szigetvári birkózással. Nyugdíjas edzőként is aktív, a mai napig saját autójával szállítja az edzésekre a környező településeken élő hátrányos helyzetű gyerekeket. Hát szinte mindent ő tőle tanultam, én nagyon büszke vagyok, hogy ilyen édesapám. Bármibe lehet rá számítani, tehát a szülők megkeresik, ha bármi problémájuk van a gyerekeiknek, hát mindig a Jani bácsi segített, a Jani papa, tehát így hívja mindenki ugye a terembe, mindenkinek segít, akinek szüksége van rá. A gyerekekkel kell tudni bánni, a gyerekek lelkébe kell bánni, tudni kell, hogy kit mi érdekel. Én sokszor a csacskaságokat mondanak, de én meghallgatom. Soha nem mondom neki, hagyjad már, ne szórakozz, mit akarsz ilyen mesével nekem jönni. Én végig hallgatom. Én többet tudok a családra, mint az édesapja vagy az édesanyja. Látom, hogy a gyerek mire képes, és ahhoz képes mérem azokat a munkát, amiket elvégeznek, hogy a gyerek legyen neki sikerélménye, mert ha nincs sikerélménye, akkor lehet, hogy a következő edzésre a gyerek már nem jön el. Ha kikap, vagy rosszul csinálja, akkor megmutatom, amennyire kell, és megtanulja, mert ő akarja. De az a gyerek, aki nem akarja, akkor sose lesz birkózó. Óvodába is tanítok. És az óvodában megtanultam, hogy a kisgyerekekkel hogy kell foglalkozni. Szeretni kell egyszer a gyereket. És ha valami nem sikerül, akkor megmutatom 10-szer, 20-szor, 100-szor, és soha nem mondom neki, hogy te ügyetlen vagy. És ügyes is lesz.